10 napos tűzszünet lépett életbe Libanon és Izrael között, péntek délután pedig megnyílt a hormuzi szoros az iráni fegyverdugás idejére. Folytatottak az orosz légicsapások az ukrán városok ellen, Moszkva pedig közölte, a Kijevvel közösen dróngyártó európai cégeket célpontnak tekintik. És több mint 100 000 hívő előtt misézett 14. Leó pápa Kamerun legnagyobb városában, afrikai látogatásának 5. napján. És ez már a világhíradó a nagyvilág híreivel. Radnai Csaba vagyok, jó estét kívánok! 10 napos tűzszünet lépett életbe Libanon és Izrael között.